Földi Csaba vagyok. Igazgatásszervező és szakközgazdász. 40 éve Karácsony lakos. Feleségemmel az Árpád utca 12 szám alatt élünk. 4 éve szolgálom a települést polgármesterként. Idén ősszel ismét indulok az önkormányzati választásokon. Szeretném mindazt a tapasztalatot és kapcsolati tőkét, amit ebben a ciklusban szereztem, és azt a tudást, amelyet igazgatásszervezőként felhalmoztam, továbbra is az önök és a település javára kamatoztatni. Az elmúlt időszakban településünk oly sok év lemaradás után végre a fejlődés útjára lépett. A kor nekünk kedvez. Az Európai Unió tagállamaként Magyarország lehetőségei soha nem látott mértékben kibővültek, ami a kis települések számára is lehetőségekkel kecsegtet. Ma hazánkban minden falunak kötelessége élni a lehetőségekkel és európai faluvá kell válnia. Ehhez pedig az Európai Unió pályázati rendszer a kulcs. Az elmúlt ciklusban behatóan megismertük a pályázati rendszert. A falu számára fontos kapcsolati tőkét építettünk ki, és a kormányzat támogatásával leraktuk egy hosszú távú virágzás alapköveit. Ebben az időszakban több mint 1,7 milliárd forintot nyertünk el, és további több mint 100 millió forintot a ítélésére várnak. Számtalan beruházás, fejlesztés, közösségépítő rendezvény valósult meg. Mindig is úgy gondoltam, hogy egy sikeres, az érdekeit érvényesíteni képes összetevő, magas színvonalú intézményrendszer, a fejlett infrastruktúra és az összetartó közösség. Munkám során mindig ezt tartottam szem előtt, és csak néhányat említek. A szennyvízberuházástól, a köztér és parkfelújításokon, az óvodafejlesztésen, az orvosi rendelők és a védőnőszolgálat felújításán, a mikrobusz beszerzésén át a térfőrendszer kiépítésig számtalan fejlesztési került megvalósítanunk, és még több áll megvalósítás előtt. E hosszú távú folyamatot nem szabad megtörnünk. Az országgal körültve tovább kell haladnunk a megkezdett úton. Kérem, támogassák a töretlen fejlődést, támogassanak engem október 12-én.